Na, szevasztok, én Hunter vagyok, és ez pedig itt egy újabb videó. Ugye volt már egy GTA 4-es, de ez a kettő videó van eddig fent. És akkor most egy ilyen kis Code 4-es jump videó lesz ez. Itt van velem Immi, azaz 8 kötőjel D. Mám fishban. Akkor ma az. És akkor itt van még XD. Sziasztok! Na, és akkor menjünk akkor a helyre, ugye. Várjál, Hunter, hol vagy? Ja, látlak. Itt te. Hol rakod Közben belőle zabál. neki? Itt. Na és akkor itt pedig, nem tudom, hogy lesz elég FPS-em, hogy feljussak, de elméletileg kéne lennie 90 FPS, az úgy jó szerintem már. Csak Van eltakarodnék hét. onnan. Igen, és akkor itt pedig ide. Itt pedig, ha jól csináljuk, itt ugrálni kell össze-vissza, és akkor nyomjuk a Jump C, aztán itt pedig föl lehet jutni, csak most nekem se szeretne sikerülni. Nekem sikerült, de nekem az a C is nem sikerült. Te mit csinálsz te X-trek? Ide kell ugrani erre a szélére. Hova? Nem arra a szélre. Itt nézd, gyere. Na basszus. Ugorjál. Ide ugorjál. Arra. Bazeg, ha nem szenvednék vele, Ja, amúgy oda, barom jó lenne. peremére. És akkor itt pedig föl lehet jutni, Várjál, oda, várjál. azaz átugrani. Nézd. Jó, talán szerintem az FPS barom kevés hozzá, de nem tudom. Miért lejössz ide? Vagy ez csak pro módba szokott valamikor leginkább sikerül. össze. Ez nekem se jön össze most. Patrik, ez az egy jump van itt? Váltsunk pro módra szerintem. Szerintem Na, szasztok újra itt. Most váltottunk pro módra, nem tudom, hogy ki a punk booster visszabled. Csak azért, mert nekem szarakodik a punk booster, és nem mindig enged fel ilyen 14-es. szerúkra. Várj, most a promódban alapból gyors. Ja, de Hol nem vagytok? lehet itt klasszot. Na, és akkor most pro módba itt meg tudom csinálni szerintem. Ugye, még mindig a strike-ol járunk itt a jumpoknál. Ennyi pingem van. Ennyi a legkevesebb. Rohadjon meg, lehet, hogy így sem megy. Beszarok. Promódban jó gyorsan lehet futni. Ja. Ott rohadjon meg, hogy nem sikerül. Nem igaz, nem bírok el. Hát Hol vagy bazeg, én nem bírok felugrani sem. Ide gyere. Ja, itt vagy. Ez nem. Na. Boy. Hát, szédüljetek el. Wow. Szívű. Hú, itt akkor benyomom 999 FPS-t, oké? Nyomjad. Én 125-re szoktam lekorlátot. Tényleg, amúgy be se írtam még. Ma. Mondjuk Frapszer biztos Hú, nem lesz baszod, 120. ez csak 250 lehet. Ezt csinálja. Ja, aha. Szírd át gyorsan. Vagy nem Tudom gyorsan. már rá. A faszom. Normálra állítom. Hát nem lesz ez Itt áll pontot 125. elé. Stabil 90 FPS. Stabil 250 FPS. Hát rohadjál meg. Na, kölyök neked 90 FPS csak. Hát Frapszer, figyelj. XD, Ja. rossz helyre írtam. Jó, ez nekem nem akar valami összejönni, bazeg, pedig ma Nekem már sem, Zoli, nekem sem Imi is egyébként. megmondja, hogy vagy 6 szó sikerült. Meg én is megmondom, hogy 6000-szer. Amúgy ez nem így kell. Amikor beírod, tudod, utána elveszi a perjelet előről. És akkor úgy írd be, mert ez így szopás, így nem csinál semmit. Hát nem igaz. Ugrok, az belepedek be kis pöcögget. Tudjátok mit? Most az lesz, hogy videón kívül fogom megcsinálni. Azt fölmászok oda. Na, egy pillanat, és megmutatom. Na, szavaztok, itt vagyok, és sikerült fölmennem erre a szarra. És belapolok. Várjatok már, he? Hát Ennyi a leg... Hát de nézd meg be. Jó van, csináltam. Én is felbírtam menni egyébként. Nyugodt. De nézd, Na csak, nézzétek Na, meg, és akkor szóval hol- ez volna az a hely. Ugye ide lehet fölmászni, és ott végig jöttök. fejbe Itt lőjed. baromi nehezen, nem, Fejbe. felbőlősz, megöllek, meg itt kell sávna. Szóval itt felugratok erre a korlátot, hogy végigfuttok, és jó, pontosan jókor kell Várjál, ugrani, és ide megmutatom én. Na, átbírtok. figyeljetek. Patrik, nézd. Na. És akkor így jöttök, és felugratok ide, És elkújra, figyeld. az biztos. Maradj már, Patrik, nézz engem, na így kell csinálni, És figyelj. valahogy. Ja, ott Na, megnézitek így kell csinálni. Patrik bandikammal veszi. Várjál, össze még föl kéne jutni arra. Botlik. Repszam. Várjál belém, izé. Bandikam. Vigyázz, mert Bandi elkap. Bandikam. És innen meg ide is át lehet. Viola. Szerver Viola. Ott rohadjon meg. Na,
Ne gyere már elém, akárki vagy. Jön a bandi. Cigány van. Jön a cigány viola. Odor bandi. Na és itt ennyi lett volna enne a résznél, menjünk továbbra. Jó anyádon jó, Hogy szavasz. lakatos. 125 flaps nélkül rohadjunk. A mocskos anyját. Így. Itt is van egy jump. Aha. Na és Paci, főj akkor már egyet szédülje. ott Ah, neki ez futtok. nézd. Ez te vagy? Aha. És akkor ott most akkor ez- odaugrottok a ja, sarkára, és oda földöm. Ezt egyik haverom mutatta még. A Tózoli. A Monorex. És itt is van egy ugyanilyen, ezt is ő mutatta. Mondjuk, Pacik, de mit kell? Pacik, mit kell? ez Várjál. bonyolultabb. Ide csipa kell, igen, pontosan ez. Hogy oda megnézitek a sarkát, kinéztek belőle, nyomtok egy oké, elkúrtam. Szóval, Mindegyik sniper foglal. ja. Na, szóval, oda mentek, kinézitek a sarkát, nyomtok egy V-t. Kinéztek, Dupla B, nem? és elméletileg föl kéne, hogy vigyen oda. De mondjuk ez baromi nehéz. Nekem egyáltalán nem jön össze. A Zoli. Esküszöm, a videóban jön összeujjálom magam. Vigyázz. Ne lőj már, köcsög. Na vigyázz, én megpróbálom. Vigyázz, mert Ott van tartom az a lőle. kis szutyok lámpot világít. És mit kell nézni? A bal alsó sarkában ott az a kis lámpa. Az. Ez a 20 wattos az. Igen, és azt kell nézni, és hirtelen felugrani, vagy mi? Nem. Megmutatom, nézd. Szállj onnan. Na nézd. Ide jössz. Ide Mert felül, lőd aztán azt a mindegy. 20 wattos, meg lőd azt a 20 wattos. Ne, gyere ide. Gyere vissza. Nézd, ennek teljesen neki mész. Ja, Úgyhogy ne menj izé, legugolsz. igen. Becélzod a sarkát. Így, célzod. Elengeded. Nyomod a V-t. És akkor így főszállsz. Ja, de Az ez baromi nehéz. Nem amúgy tényleg van ilyen. Az Várjál. az meg oda áll, bazd meg. Cél az egyet, azt már száll. De hogy csinálj, ezt nem tudom. Én sem. Várj, ide jövök. És becélzom annak a kis ratyinak a sarkát, igen. Bal alsó sarkát. Igen. És akkor becélzod, kicélzod magadat. Vagy kicélzod. Kiengeded azt a célzást. Most és várjál, nyomod a inkább V-t, megmutatom dupla V. Spectate-be nézőknek. Bocs. Anyára. Spectate. Na, Na nézzük. Nem úgy, ne. Nézd a lámpa felé. Igen, ülj le. Ugolj, na. Nem a másik. Milyen másik ez? Az. És akkor nyomj egy V-t. Nézd ki belőle. És várj. És elméletileg föl kéne, hogy vigyen. na nézzetek engem. Gyertek Spectate-be. Nézlek. Extract, gyere Spectate-be. Várjál. Spectate, mindig egyszer tudtad. XD. Na, hogy fogom. Menj Spectate-be. Ah, faszom. Közben zabál. Szólj, Na, hogyha van. igen, ben vagyok már tő. Na, anyád a sikle. Patik, most ezt veszed? Aha. Na, ide jössz. Igen, látom, oké. Azt, ott szépen becélzod. De azt R700-at izélik, nem? Értelművel. Becélzod. Csipa legyen. Nyomod a V-t. Vagy valami sniper. Szállj már be, te fösz. Jó, de van. Nyomod. Ezt mindjárt Aha. úgy fellök a picsába. Előbb megrán. Most így föl kéne szállni. Meg van olyan, amikor ott ugrasz. Mindjárt mutatom azt is. Várj, én bemegyek, addig jó. Mit remegsz te itt? Tajmozó vagy mi van? Rohagy meg. Mi van? Az ilyen kiugrós szál. Nézd engem, patyik. Figyeld, Várjál. figyeld. Igen, és Oda. akkor becéloztam. Oda átpattansz. Ezek földob oda. Várjál, most melyikötöket nézzem. Kevés az FPS. És ez Ha? dupla vét nyomjam, amikor menjek előre? Aha. Úgy mit tudom én, V-vel nem csinál semmit. Bazd meg, ez így nem lesz jó. Erre megfialom. Rohagy meg, nem lehet átadni. Nem Oda. FPS-ed vagy csak nekem. Nekem most 100, azt hiszem, hogy mit tudom.
Rohagy már meg. Most ezt veszed? De nekem ugrál az a lámpa, egyszer nagy, egyszer kicsi. Jó. Mindig rácélzok, azt... Na jó. Az egyébként ez hülyeség. De hogy hülyeség, he. Még Hívd melyik, föl Zolit, melyik föl pályán nézzünk még jump? Ja, még Crash talán. Crash, aha, Winter Crash. Hát vagy az. Mondjuk az Winter Crash nem, mert az sötét. Na, akkor Crash. Ja, hát ez szar, he. És bocsánatok olyan hangokat, vagy mit tudom én, de közben zabálok minden. Ezt mennyien nézik meg ezt a videót után? Hát tudja tökön, bazdmeg. Most kezdtem ezt az új csatornát, aztán... Csak. Hány perces lesz? Mit tudom én, lényeg, hogy hosszú. Csak majd egy élet, mire feltöltöm. Na, itt mondjuk kezdjük az első jumppal, nem azzal, amire ti gondoltok, szerintem akik már rengeteget kodnégyeztek. Egy sokkal Most másod. szédüljetek el, hogy elvettétek a kis Pár. cucmájkot. Jó, bazeg, és pont ilyenkor nyomjátok be, nem kell régizni. Na mindegy, akkor. Raknálak föl. Na, és akkor hol vagytok, Hello Kitty-k? Oda kell fölmenni a legtetejére a nagy háznak. Na, azt kíváncsi leszek, hogy mutasd, hol vagy. Jaj, takarodj már az RP-es szarra. Vigyázz meg! Meglőlek, kocsó. Megmelő. Meghalsz. Ne ölj meg! Bazeg, az mi lag volt? Micsoda Eldobott fasz? ilyen rohadt gyorsan, lecsúsztam. Oda kéne felugrani, nem? Vagy nem? Vigyázz, azt mutatom mennyi a... Na, szóval ide kijöttök, pontosan ide, körülbelül igazán nekifuttok, és itt is vagytok ezen a jó kis helyen. Rohagy. Itt jó lehet Nyugodj. csipázgatni meg minden. Vigyázz, És jöjjön a mert következő megeszem a lábad. hely. Igen, és itt vagyok. Kimész a szélére a létrának, aztán csak lazán futsz, nem kell shiftet nyomni. Tudom, de már itt vagyok. Tényleg? Akkor jó, és itt pedig a következő. Elég, ha Azt rámentek a akarod már. létrára, így lazán, szóval ha rámentek, akkor ugye kicsit megdob. Nekifuttok, aztán átugortok. Egyszerű, és ezt simába is meg lehet, nem csak promódban. Hol vagytok? Meg még van egy, de ez csak egy ilyen random jump. Nem az, hogy innen átugrok oda, de mondjuk azt is megcsinálom, hanem az, hogy innen oda. Szóval ez is. Meg még mennyi? Mik vannak? Patrik, bazd meg, hát ez hülyeség, bazd meg. Átestem a izén, azon a foson. Mi? Várjál, Pil. Oda is föl lehet valahogy, no, viszont már nem tudom. Baszki. Meg ide is. Meg van a izésed, fönn tudod ott arra. Ja, azt már mutattam nekik. A kibelezett ágyra főle. De tényleg azt is mutassuk már meg. Aztán szerintem vége a vinnek, mert ez ilyen kis random glitch cucc. Mondjuk már lehet, hogy rengetegen is meg, sőt... Ja, basszus, ez FFA. Most jutott eszembe. Bocs. Hol vagy? Itt. Már próbál lelőni. Köcsögi. Nem akartalak lőni, de még Ja. figyeld, más csak lózum, pam. Múzumban én is elszedlek. Ne. Rohagy meg! De én direkt nem találok el. Jó, köszönöm. Várj, most nózomba direkt eltalálok innen lentről. Hol vagy? Hol tudtél? Basszus, hogy ott voltál. Én csak fekete kavicsot láttam ott, hogy mi. De nózomba hallod, hogy oda rántom, ott vagy, az kész. Figyeld, majd én. Még az életem. Ez ki? Ez X-Rayk. Ja, ez X-Rayk. Bocs. LOL. Megmérjük egy cigány. Na még ez, hogy itt ide fel. Megnelői. De ezt nem úgy. Basszus. Lita! Takarodj már. Na, és akkor ide föl. Anyád, nem megy föl, te geci. Csicska. Na vigyázzatok, majd én megmutatom. Vigyázz. Mutasd. Na vigyázz. Arrébb. Hord már Jó, arrébb. ide jöttök. És itt pedig ide átugratok erre az ágyra.
Ez is egy ilyen jó kis csipás hely, oda így lehet ugrani, ha valaki arra a jó kis másik helyre fölmegy. Akkor ott lazán, itt lazán lebírjuk lőni. Na, még van egy hely, Nincs van. de van. Ez. Ja, mi az te? Itt erre fölmentek. Na, itt majd kimutatja egy ilyen cuccot. Szóval így jump. És itt pedig shift, jump, aztán pedig itt vagytok. Mondjuk lehet, hogy itt nehézségek lesznek, mert itt így nyomogatni kell néha, ha nem promótba vagytok. Aztán itt, ha erre rámentek, akkor viszont kiestek, mert az csak egy textúra, de ha ugye itt van ezek, na ezt mondtam, szóval itt van ezek a cucc, ez, itt ezen így bírunk járkálni, de meg így ezen is, szóval ahova bírtok, mondjuk oda is bírok, de leesek. Itt vok. Na, valami John. másik kéne. Hát, mi van itt? Hát még Pacik, ide hogy mentél fel? hova? Nézd, megmutatom. Majd ő mutatja. Gyere ide. Ide erre rámész. Itt kírja egyszer, hogy ugorja nem tudom mire. Mindegy, Én már szerintem, fent vagyok, itt van. Ha? szerintem ennyi lett volna. Ja, tényleg, hát Én ez Hunter az voltam. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, vagy Nem kell nyomjatok egy feliratkozni, tetsziket. hagyjátok. Inkább nézzétek sokan a videóit. Az ja, hát ugyanaz. Vagy nyomjatok egy tetsziket, aztán ja. Na hát, szavaztok. Sziasztok! Remélem segítettünk itt a jumpokba.